Sziasztok! Ez az a Bionix akkumulátor, amelyet az előző videóban felélesztettem és mértem a kapacitását. Sajnos nem lett jó, úgyhogy ez felújításra fog kerülni. Azonban nem pusztán felújítás lesz, hanem a 40,7 voltos akkumulátor át lesz építve 36-osra. Elsősorban azért, mert ez egy általánosabban, sűrűbben használt típus, sokkal többen használják, valamint ha töltőmeghibásodása lesz, akkor sokkal egyszerűbb pótolni a 36-osét, vagy egy 36-os töltőt, és emiatt be fog kerülni ebbe a házba. Valamint, ha már ott szóba került az előző videóban is, ugye a 36, illetve a 40,7 voltos Bionix akkumulátoroknak a viszonylagos védetlensége, amit persze ellensúlyoz a lítium-mangán akkumulátorai. Ezért be fogok építeni ebbe a házba az akkumulátorpak mellé még egy plusz BMS-t, ami pluszként egy programozható BMS, minden paraméterre megadható, ezt is majd valószínűleg meg fogom mutatni a videóban, valamint mivel egy kommunikációs egységgel rendelkezik ez a BMS, egyébként erről van szó, egy UART portos kommunikációs portja van, ezért rá fogok csatlakoztatni egy Bluetooth egységet is, ez is be lesz építve, amelyen keresztül kommunikálni tud majd az akkumulátorral egy androidos vagy iOS-es alkalmazás, tehát menet közben is, hogy bármikor figyelhetőek lesznek az akkumulátornak a paraméterei, állapota. Valamint mindezek mellé ugye szükség lesz még az akkucellákra, ebből 40 darabra. Hát azért döntöttem a 40 darab mellett, mert eredetileg is ez 6,2 amperórás volt, a Bionix ezekben 8,8 amperórásokat építgetett, így a 40 akkucellával 10-es 4P konfigurációban ez az akkumulátor meg lesz 13 amperórás, úgyhogy bőven jó, ezzel azért be lehet lőni a 100 kilométeres távolságot. Ebbe az házba persze természetesen több is beleférne, mert maximálisan 60 darab cella fér be, de úgy gondolom, hogy a 40 bőven elég lesz, valamint az ár miatt is, mert az akkumulátor eladó sorba is fog kerülni, és még ugye ennek a BMS-nek is bele kell férnie majd a házba, azért ez is veszel helyet, de ez egy tökéletesen használható jó akkumulátor lesz. A Bionix BMS-t is fogom programozni, ezt is fogom mutatni, tehát nem csak cellacsere, mint ahogy az átlag felújítóknak a nagy része ezt csinálgatja, amire már utaltam az előző videóban is, ami attól még működhetne, vagy működik is, de nem tökéletes a felhasználó a kerékpáros szempontjából. Na, jelzi, hogy le van merülve, azóta is ebben az állapotban van a próba óta, legutóbbi kisütés óta, tartani tartja, tehát nem esett vissza még teljesen, úgyhogy ez lesz a feladat. Ez következik most. Először összeépítem majd ebbe a házba az sőt, nem is. Először kivontom az akupakkot és a BMS-t ebből a házból, az ennek a töltőcsatlakozójáról forrazgatom a kábeleket, beépítem ebbe a házba, illetve erre a töltőcsatlakozóra, majd megépítem az akupakkot,
Hát ezt valószínűleg csak részleteibe fogom mutatni, hiszen van itt rengeteg ponthegesztéses, akúpakképítéses videó már az én csatornámon is, lehet, hogy máshol is, nem tudom. Utána az akupakra rákerül ugye majd a kiegészítő BMS, ennek jön majd utána a programozása, és utána összekötésre kerül a gyári Bionix BMS-sel, és akkor fog bekerülni a házba is. Kiskutyám közben a háttérben zörög, mindenféle kis dobozokkal. Úgyhogy ez következik a régi házból. Immáron akkor kikerült a régi akupak, ez a kis beteg, a kis gyenge, illetve a BMS, és a BMS az be is került már ide az új helyére, be van kötve, most pedig következni fog magának az akupaknak az elkészítése, úgyhogy utána jelentkezem. Az akupak össze van ragasztva, itt a 40 darab cella, hát ez ilyen eltolással lesz, mert ez itt lehetne, ez a cellapáros, a 10. itt is, csak akkor egy kicsit olyan billegős lenne a pak, így fixebben, stabilabban berögzíthető lesz a házba. Annyi a lényege, ide jön rá majd a tetejére a BMS, úgyhogy most elkezdem összehegeszteni, összeállítani az akupakkot, úgyhogy ez következik most. A pak hegeszgetése véget ért, most már a véglegesítés, végleges összeállítás jön. Ez egy kis ragasztó kell, hogy szépen egy tömbbe majd össze lehessen tenni. Hát még ide nem is tudom, miért tettem, nem is kellett. Jó. Akkor a dolog lényege. Az így néz ki. Úgy. És most
hagyni kell egy picit kötni. Aztán tulajdonképpen kész is van a pak, illetve nincs kész, de majd, hogy nem. Most jön majd egy jó adag forrasztgatás. Itt van most már egyben az akupak. Most jön egy kis forrasztgatás, kábelezgetés, mi egymás. Csinálgassuk ezt. Ez itt a 10. S, 10. cellacsoport. Ez egy kicsit ilyen megosztott, furcsán kinéző, de ez ugyanúgy 4 darab cella. És ez ugyanúgy egybe lesz kötve. Ehhez fognak kelleni ezek a kébelök. Is lecézem. Az átkötözgetéshez. Hát ezek biztos ilyen uncsi munkaműveletek. Szerintem mindjárt a nagy részét meg is fogom inkább timelapse-elni, mert azért jó, ha látszik, hogy én csinálom, nem valaki ki tudja ki. Nem igaz? Bénázok itt. Ez itt ugye a plusz, ez a másik plusz, ez meg a két mínusza, két mínusz. Jó, és akkor ezek itt mindjárt meg is kapják a védelmet. Na, menekül a gyáva. Na, rá is lehet húzni. Úgy. Ez itt. És akkor ez pedig ide. Úgy. Ez jön ide. Jó, ezt a harmadikat még nem teszem fel, mert ugye még erre jön a BMS bekötése, illetve innen lesz az akupaknak a pozitív kivezetése. Na most, hát itt lepálkával melegítgessünk meg. Öngyújtózás mi egymás, hanem profi módon. Ugye? És akkor ezek itt rajta vannak. Igazság szerint én az
az ilyen lifegő kötéseket szeretem még pluszba rögzíteni egy kis pícsirakcsival. Csak stabilabb így. Na, és akkor jön még ezeknek a lecinezgetése is. Aztán kitalálom, hogy pontosan hova is jöjjön rá a BMS. Na, akkor le lett színezve, ugye rá lett téve a balanszerkábel. Hát biztos most, aki nézi a videót, sokan majd meg lesznek botránkozva, hogy jó, hát miért lett ilyen hosszúra hagyva ez a csatlakozó kábelsor? Hát egyrészt azért, mert hát lusta voltam méretre vagdosni, mindent megblankolni, újra színezni, mert gyárilag ezek meg vannak blankolva, színezve. Egyfelől, másfelől elfér helybe, harmadrészt pedig, ha esetleg majd később mégis lesz valami problémája az akunak, egy túlmerülésnél, vagy bárminél, és mondjuk balanszírozni kéne, akkor aki csinálja majd a illetve a balanszírozást, annak meg lesz könnyítve a munkája, mert jobban hozzá lehet férni egy balanszerhez, így, mint egy ekkora kis kábellel. És mondom, hogy sokkal, vagy bőven elfér itt abba a házba ez a kábelezés, kicsit el kell vele játszani, de teljesen jó lesz ez így. Na, elrendezgetem a kábeleket, aztán jön rá majd a BMS, hát kb. Ebbe a pozírva lesz itt. Ide jön be majd a csati, innen jön ki a pozitív, illetve innen a balanszerről a negatív. Valószínűleg, hogy a pakról kijövő pozitívra és negatívra fogok tenni egy XT60-as csatlakozót, és azzal fog csatlakozni a gyári Bionix BMS-hez. Szerintem így egyszerűbb lesz ezt mozgatni, kezelni. Magára, erre a BMS-re ugyan van helye a hőérzékelő szenzornak, de nem fogom rátenni, mert amúgy is van a Bionix BMS-en is, úgyhogy fölösleges. Egyébként is teljesen a tetején lesz az akkumulátornak, tehát ugye itt lesz benne gyakorlatilag, és úgyis sütni fogja ezt itt a nap, nyáron, stb. Fölösleges, jó lesz ez teljesen egy hőszenzorral, ami egyébként az ez. Nem fog kell lenni, az is úgy fogom beállítani majd a szoftverében. Az akupak tulajdonképpen elkészült, fölrögzítettem már a BMS-t is, negatív bekötve. Lehet, hogy csak lesz olyan, akinek ez nem tetszik, de szerintem tök jó egyébként. És akkor csatlakoztatom is a balanszer sort, és akkor megnézzük elsőre, hogy jön belőle valami. Na, itt hibát követtem el, mert ugye itt akartam kihozni a pozitívot, és már rátettem a zsugorcsövet. Na mindegy, majd leszedjük. És akkor itt a pozitív, ugye, vagy itt is mérhetném, mert ez ugyanaz, itt pedig a negatív, és igen, ott van a 40 volt, mert hogy 4 voltra előtöltöttem a cellákat. Jó, akkor ez működik. Most gyakorlatilag akkor
Már csak annyi van hátra, hogy kivezetni a kábeleket az XT60-as csatira, beprogramozni itt az UART porton keresztül a BMS-t, lefóliázni az akupakkot. Ezek a fehér foltok ne zavarjanak meg senkit. Ez tulajdonképpen a ragasztónak, a pillanatragasztónak, amivel össze van rögzítve a pak, a gőze, és ez olyankor fordul elő, mikor kicsit hűvösebb, párásabb környezetben szárad meg, akkor ilyen kigőzölést csinál, ami egyébként le is törölgethető, mert egy ilyen porszerű réteg ez ilyenkor már zavart, semmifélét nem okoz. Úgyhogy haladunk az elkészülés irányába. Itt van a teljesen elkészült akupak, rá van építve a BMS, most jön a programozása, itt van hozzá egy UART USB adapter, egy átalakító, hogy csatlakoztatom a BMS-hez, és akkor csatlakozunk. Jó, már be is olvasta a dolgokat, és akkor nézzük, hogy mivel 85%-on van a töltöttség, 40,36 volton, 4,036 ebből következően a celláknak az átlag feszültsége, legnagyobb, legkisebb feszültség, itt látszik ugye a különböző értékek azért vannak, látszik, hogy ilyen hülyeséget mutat itt most még a hőmérséklet, mert ugye mondtam, hogy nem csatlakoztattam ide a BMS-re hőszenzort. Itt a cellák különbsége millivoltban, az eltérés 0 ciklus van. Hát most itt egy gyári beprogramozott érték van, hogy 20 mAh, 20 Ah, 85%-ból fakadóan körülbelül ennyi még a jelenlegi kapacitás benne. Hát ezeket most azért át fogom írogatni. És azt mondja, hogy először is beolvassuk a akupak, illetve a BMS-ben lévő adatokat. Jó, tulajdonképpen meg is történt. Jó, és azt mondja, hogy hát az NTC 1-2-t kapásból leveszem, mert nem kell. Most be is írom, hogy lássuk, hogy mi a helyzet vele. Oké, és akkor visszamegyünk a pakinfóba, és mindjárt látjuk, hogy innen el is tűnt ugye a hőmérsékleti értékek. Na, azt mondja, hogy ez a pakinfóba itt van ez a hardware info, ez a neve, a fantázia neve, amit a BMS gyártója neki írt. Hát egészítsük ki, hogy mit tudom én, Bionics. Jó, azt mondja, hogy a felső cellavédelmet 4,25-re rakták gyárilag. Hát én azért leveszem mondjuk 21-re, hogy itt már nagyon védje. 4,18-ig töltsük, mert ugye a gyári Bionics töltők azok 4,18 per celláig tölti. Itt a kapacitás azt mondja, hogy az 14 Ah, ugye, mivel hogy az LG-nek a Mi1-es cellájából készítettem, ami 3,5 Ah, annyit biztosan nem tud, de 3,4-et elvileg igen. Ez itt a cyclic capacity, ez ugye azt jelenti, hogy hát általában az akkumulátorokat addig tekintjük jónak, jól működőnek, amíg a kapacitásoknak a 80%-át tudják még. Ugye, itt a 20 000-hez képest ez volt. Hát, mondjuk, azt mondja, hogy mennyi, és az azt mondja, hogy 14-szer,
Én azt mondom, hogy 75%-ot adjunk neki, egy átlag felhasználó, az addig el fogja használni. Azt mondja, hogy ez 10,5 amperóra. Na, 10.500. Jó. Full voltage-ot azt mondtam, hogy az tegyük 4,18-ra. 3 voltos vége, az teljesen jó lesz. Azt mondja, hogy az alul ez under protection volt, tehát hogy a 2,7 volt per cella alatt, azt mondja a BMS, hogy ő lekapcsol, hogy ne legyen probléma. Hát én azt mondom, hogy legyen ez inkább 2,8. Itt ugye ezt mivel átírtuk 4,21-re, ezért itt is írjuk át 42.500-ra. Hát itt a hőmérsékletek azok nem lényegesek, mert nem tettük be. Itt ezeket a Advanced Option-öket kihagyjuk. Azt mondja, hogy mi van még itt, a switchet nem engedélyezzük, mert külön kapcsolót sem tettünk bele. A balance, illetve charge balance. Hát a charge balance ugye az lenne, hogy csak töltés közben balanszíroz a beállított full feszültség elérésekor. Én nem ezt fogom választani, hanem egyben a balanszert, ami ennél a BMS-nél azt jelenti, hogy itt látszik egy Balanced Allocation, hogy a Start Voltage 4000, tehát 4 volt per cella elérésénél a balanszer bekapcsol, és mindaddig működik, amíg eltérések vannak. Itt látszik, hogy 30 mV-ra tették gyárilag az eltérés különbséget. Én ezt szeretem lejjebb venni, 5 mV-ra fogom tenni, mert ez úgy az nagyon egyforma lesz. És ebben a beállítási módban töltés, tehát ha nincs, tehát hogyha csak magában van és van eltérés, tehát áll a polcon, akkor is balanszíroz, illetve töltés közben bármikor, mindaddig, amíg el nem éri ezt az 5 mV különbséget cellánként. Hát a manufacturert azt én átírom, legyen a Zoli Ion, mint a csatornámon. Hát BMS, azt mondja, hogy a hanyadika van ma? 2024. december 5, 2024. 12. hónap és 5. És a többit én azt mondom, hogy békén is hagyom, mert jó van ez így. És akkor beírjuk mindezt a változtatást a chipjébe. Szépen csinálja is. Kész. És akkor most megnézzük, hogy mire jutottunk Pakinfónál. Na, amit láthatjuk már, hogy mivel ugye 11 mV volt az eltérés jelenleg, illetve hát ugrál, mert csinálja a balanszírozást. Itt az on feliratoknál látszik, hogy éppen ezekre kapcsolgatja rá a balanszírozó ellenállásokat, hogy visszahúzogassa, és ezt addig fogja csinálni, amíg ezt a beállított 5 mV-ot el nem érte. Itt az új dátum, és illetve itt a nevénél, a Hardware Infónál is megjelent a Bionix felirat. Láthatjuk, hogy a Charge FET, töltés FET nyitva van, és a Discharge FET is nyitva van, tehát tölteni is lehet, és meríteni is lehet jelenleg. Szépen csinálja a dolgát, úgyhogy tulajdonképpen ennek a BMS-nek a beprogramozásával el is készültem, úgyhogy le is állítom. Most már a pakkon fönn van az XT60-as csati, illetve a Bionix BMS-en is az ellendarabja. És akkor most már annyi van hátra, hogy föltenni a Bluetooth egységet, aminek itt lesz a helye, kiváló lesz szerintem.
egy kétoldalas ragasztóval oldom meg a rögzítését. Még ha be is tudnám ide rakigálni, de be fogom tudni. Úgy fenn is van. De szépen be tudjuk sederíteni a kábelét. Be is villant. Egy kis kék. Hát itt van rajta egy kék LED egyébként, ami kéken világít, amikor kapcsolatban van. Ezt majd mindjárt látni fogjuk. Jöhet a kapcsolódás. Na tehát, akkor itt a szoftver. Hát én nem látjátok, én látom, hogy már kéken világít. Na, be is jött. Itt láthatjuk a feszültséget. Éppen ha menne, vagy kivétel lenne belőle, akkor a folyó áramot is, a cellákat láthatjuk itt legalul. Azt mondja, hogy paraméterek, basic information. Nem. Most azt akarnám nektek megmutatni, hogy nem is tudom mit. Láthatjuk, hogy hát most lejjebb ment, ugye a programozáskor még 85%-on volt, de azóta is megy ugye a balanszírozás. És az egy kicsit levesz belőle. Itt látszik is itt a ugráló gyelecskék, hogy ez még mindig tart. Várjunk csak. Ja igen, na. Itt például láthatjuk a charge switch, meg a switchet és a discharge switchet. Ezt tudjuk ki, illetve bekapcsolni. Hát a discharge-nak igazából a hű, de nagy értelme nincsen, de mondjuk a charge-nak értelme lehet akkor, hogyha kerékpározás, illetve a discharge switch kikapcsolásának van értelme. Akkor, ha megállunk valahol, és ugyan leszedjük a bicikliről a kijelzőt, hogy ne tudják ellopni, de ha esetleg valaki olyan tolval járna a környékben, akinek van egy kijelzője, az ugye föl tudná tenni rá, és már haladhatna is vele, mert csereszabatosak egymással. De ha én azt mondom, hogy kikapcsolom a discharge-ot, tehát a merítést, akkor az bizony nem működik. Hiába teszi rá a kijelzőt, mivel ez a BMS, az Akupak és a Bionix BMS között van, onnantól kezdve áram nélkül marad a Bionix BMS, tehát nem lehet bekapcsolni. Ez mondjuk nem egy rossz dolog szerintem. Azt mondja, hogy akarnám nektek mutatni, most én sem annyira vagyok ebbe benne, tehát itt is mindent lehet egyébként kibe kapcsolni, a balanszert, azt, hogy a balanszer milyen módban működjön, hogy csak a töltés közben, vagy folyamatosan, amíg eltérés van. Azt mondja, hogy itt is a különböző, 8, nem tudom, hogy hova lehetne, mert amúgy nincs rajta ennyi bemenet, de 2 lehetne rákapcsolni, ugye, hőmérséklet szenzort. Tehát ilyeneket mindent be lehet állítgatni. Egyébként ugyanúgy itt például a kisütésnek az áramerősségétől elkezdve egy csomó mindent ugyanúgy erről is be lehet állítani, nem csak a számítógépes szoftveren keresztül. Itt is lehetne a töltési és a töltés milyen hőmérséklet és hőmérséklet között engedélyezze, vagy ne engedélyezze. Balanszert be lehet, ugye hány millivolttól, ugyanúgy itt van a balance accuracy, amit beállítottam, az 5 millivolt. Tehát mindent itt is ugyanúgy be lehetne állítani. Úgyhogy tulajdonképpen ennyi a Bluetooth-os egység
a működése, illetve a paraméterezhetősége. Tehát ezen keresztül is minden, de mindent be lehet állítani, illetve hogyha valaki, aki majd megveszi ezt az akkumulátort, nekiáll és elkezdi ezt varázsolni, akkor szépen el lehet variálni az egészet úgy, hogy azt se tudja, mit csinál. Hát akkor majd visszajön, azt megoldjuk a dolgot. Most már akkor fölkerült minden az akupakra. Ez így tulajdonképpen elkészült, úgyhogy jön a zsugorfóliázás. Ilyen szép kéket kap. Na, meg is van. Hát finomítani lehet, de ésszel, mert ez itt már ilyenkor könnyen hasad. Szemfüleseknek feltűnhetett, hogy a Bionix BMS az nem került, BMS-nek a hőszenzora nem került be. De mivel így akartam eleve csinálni, hogy ugye külön csatlakozós, hogy külön mozgatható legyen, ne legyen annyira fixen beépítve, ezért fogok rajta csinálni valahol egy nyílást, és ott finoman betolom majd. Próbálok itt csinálni egy kis ilyen padot, ilyen laposabb részt, hogy itt ne legyen kifeszülve a fólia, hogy ugye ez a csatlakozó pár majd ez itt szépen meg tudjon ülni, ne emelje föl, ne legyen itt erőltetve, mert már elég közel lesz az aksi háznak a teteje. Itt szerintem ezek gyönyörűen el fognak ücsörögni egymás mellett, vagy egymásba tolva. Itt van egy kis van egyébként, hogy nem annyira akarja magát kihúzni, akkor meg kell békélni azzal, mert nagyon könnyű egy ponton túl hirtelen úgy ki tud lukadni, és szétszalad a hőtől ez a fólia, hogy ihaj-csuhaj, és hát azért nem olcsó dolog ez. Na, úgyhogy megvan itt is, mint például itt, de nem fogom erőltetni, majd idővel ez szépen elsimul, nem erőltetem jobban, mert csak arra lenne jó, hogy olyan részeken főleg, ahol ugye itt vannak az akucellák, de közte itt van egy légrés. Na, itt ezekben a légrésekbe tud gyönyörűen megszaladni, hirtelen kilukadni, kihasadni a fólia, ahol nincs hőelvezetés alatta ugye a cellák formájában. Úgyhogy jó lesz ez így, tökéletes. Az akku immáron beragasztva a félházba, XT60-as csati összedugva, már él a rendszer, szépen elfér. Ide valószínű azért még teszek valami kis kitöltőket, hogy azért okés legyen a dolog, és akkor tegyük föl a tesztpadocskára.
Most még nincs rajta semmi programozva, tehát 40,7 volt van beprogramozva, de az aksi csak 36-os, ettől azonban még működni fog. Szépen bekapcsolt, és ugyan nincs fúra töltve, de azért 4 volt fölött vannak a cellák, ugye azt már láttuk a előző programozásnál, és hát látszik is, hogy még a felet se éri el a töltöttségen szerint a kijelzés szerint, és valószínűleg a hajtás is olyan unott lesz. Igen, tehát nem olyan hirtelen, mint 40,7-esként volt azért, olyan kis unott. Nem, és még 40,7-esnek ismeri, és ahhoz képest ugye a feszültségszint nagyon nem van, nem is erőlteti. Úgyhogy mindjárt nekiállok a Bionix beprogramozásának. Akkor a Bionix szoftvere beindítva, és bekapcsolom a rendszert. USB-t rádugom a gépre. És már csak órák kérdése is elindulna. Be is olvasta. Még most itt. Úgy. Gyakorlatilag itt van minden külön programozható, ugye a kijelző, az aksi, a motor. Jó. Azt mondja, hogy láthatjuk is itt a töltöttségi szint, hogy mennyi a mért feszültség, 40,3 volt. Itt már írja is, hogy a normál működési feszültség az 41 voltnak kéne lennie. De hát jelenleg nem így leszen. Jó. Na, azt mondja, hogy akkor konfiguráljuk be. Azt mondja, hogy gyárilag 6 amperórás volt, ezt úgy átírjuk szépen 14-re. Hát 14,3, ez mit tudom, milyen arányszámok alapján ő itt kalkulálgat, de azért tudja majd használni a 14-et. Itt van, hogy a VBAT nominál 41 volt, de nem 41 volt, hanem 36. És nem írja át. De átírta, jó. Azt hittem, hogy nem akarja átírni, de átírta. Jó. Ja, itt van még, hogy 11 Pack Serial, ugye ez a 11-es volt, de nem annyi. Most már, hanem 10. Meg is vagyon. És akkor azt mondja, hogy ezt, hogy is van, 2010 11. hó 29-én gyártották elvileg, vagy egy ilyen alapprogramozás, amikor megálmodták ezt a szériát, én nem tudom, én most átírom bele a 2024-et, azt mondja, hogy 12. hó és 6-a van, Mikulás napja, boldog Mikulást, vagy télapót mindenkinek. Jó. És azt mondja, hogy a statisztikákat is át kell írjuk, nem muszáj, de ez az eredeti akkumulátor 508 ciklust ment valaha. Ez most 0 ciklus lesz, és itt, hogy hány százalékos töltöttségig, mikor, hogy merítgették le, én ezt mind kinullázom, hogy tiszta, szép új lappal tudjon kezdeni. Jó. Egy darabig eltart, de nem muszáj egyébként ezeket annyira megcsinálni, azt mondja, hogy innen indulunk, jó. 90-ről ugye, de én jobb szeretem így, mert ha később esetleg vita van, garanciális
vagy egyéb, akkor ebből gyönyörűen lehet látni, hogy volt használva, mint volt használva. Szépen ki lehet ezt olvasni, nem mindent. És még egyet, power ciklus, hát ennyiszer volt tulajdonképpen bekapcsolva, ez azt rögzíti, ezt is kinullázzuk. Jó, és akkor azt mondja, hogy itt most üresnek írja, elvileg egy kés bekapcsolás után már mutatni fogja a rendes helyes töltöttséget, ugye itt mindjárt látszik, hogy a nominál voltage ez 36 volt, ugyanúgy a mért feszültség az 40,3, itt most ugye 0%-ra írja, most csinálok egy kikapcsolást, jó, vissza, jó, és azt mondja, hogy na, itt már is mutatja, hogy majdnem fullra van töltve. Láthatjuk itt is, hogy 82%, ugye. Úgyhogy most már helyesek a dolgok. Itt valami inkonzisztens dolgokat ír, hogy valamivel gondja van. Megnézzük, hogy mi. Ja, hát ugye nekem itt én kijelzőmbe 30 van beállítva, de ugye csak 25 lehetne. Itt mondom el mindenkinek, hogy a kerékpárnak a rásegítését egy 36-os, 48-as esetén egy ilyen 30-35, talán 40-ig föl lehet venni, mondjuk a 48-asnál 40-ig is, de az ugye szabálytalan dolog. Jó. Na, hát a szériaszám alapján ugye most azt én nem akarom itt kikeresgetni, hogy melyik a 36-os, melyik a 40,7-es, de ugye a széria még azt írja itt, hogy a szériaszám alapján ennek 11 SS-nek kéne lennie, és nem 10-esnek, de teljesen jó, itt ugyanúgy ugye a 41 voltnak kéne lennie, nem 36-nak, de ezzel most nem foglalkozunk, ez így mind rendben van. Úgyhogy a Bionix beprogramozás is ezennel véget ért. A programozás után immáron teljesen készre szereltem az akkumulátort, használható, tökéletesen működik, kapni fog majd még egy zárat, és eladó sorba kerül. És ez az akkumulátor elkészült. Köszönöm, hogy végignézted. Ha végignézted, örülnék, ha feliratkoznál, lájkolnál, és megosztanád a videót másokkal is. Szeretettel várlak benneteket a következő videóban. Sziasztok!